világéletemben utáltam. Mi a kedvenc színed? Folytatom. És mit utálom a hülye kérdéseket. Mi a hobbi? Trollkodás. Kit lenni? Én. Állatot. Állatom. Nem. Vannak jelenleg házi kedvenceid? Van. Jó, De nincs kedvencem. kész. Nekem Egyébként nincs. ilyen Nincs kedvencem. Mindenki tudom, szeretem. Emlős. Akkor anyák. a kis Hugival sajnos beteg lett, mert este Magyarul meleget a éreztem. házi állatoddal. Mikor az este is kimentem a WC-be. Azt mondja, remélem a kedvenc. Jó reggelt. Szelni magát. Tudom, lázas voltam. Vagyok én. Igen, feküdj vissza, oké. Nem muszáj elmondod a bosszat is. Csak etetnél. Így, Nem akar felelni. én megfűtök, Anyának el. A nulla. csak előtte még beállítok egy ilyen kis Anyának törölközőt, 4-0. ami Az fiat ki van. ilyen Az egy izékkel. nincs olyan középút. Ez mindig a két szélsőség. Jó. ilyen E! free gift, ami ilyen köntös. A tőlmákon segedett a kutya. Én Nem a. csak etetném. Nekem a. Szabadidőmben. Hé, a C. Tűnt, biztos nem etetszik. C. Szabadidőmben hébe hóba. Csinálják meg soha. A. Ilyen Képes lesz ellátni magát a kedvencem. De meg minek kedvencem? nekem nulla, én mondtam. Nekem egy. Én tudtam, hogy nulla. Hát ez mi ez? Ez van. Ezt nézd meg ezt a két 4-0. Anya végén 8-al fog zárni. Ennyi. Na. Én leszek a legkirályabb. Tűninek 2. Tűni neked innen volt nullája, figyelj. Szoktam. Nekem a trollkodás miatt kaptam nullát. Na mindegy. Mi a Mi hobbi? az a trollkodás? Jó, nincs. Milyen házban laksz? Én? Családi ház. Majd. Én hajléktalan vagyok. Én tuti. Családját, nem? Hát én hajléktalan vagyok. Hát nekem C akkor már akár. C. Anya hajléktalan. Anya, de normálisan válaszolom, mert 8-al akarsz zárni? Hajléktalan vagyok, most mondom. Most a mama is beszállni abba a játékba, hogy ő rá. Szerintem ő 0 lenne az egész. Azt Akkor anya hajléktalan. Azt tudja, mi ez a trollkodás. Akkor C. C. Nekem D. Jó, tudjuk. Ugye? Nekem. Akkor nekünk 1, Tindi. Milyen nulla. Az végén 8-al zár. Nekem megy az alapján. És nem is lesz házi állat. Komoly. Lakás új terület nélkül vagy. Milyen gyakran végzel? Mit? B. Mit? Házi munkám. Várjál. Csak rendetlenség van, semmi komoly. Legtöbb takarítás hétvégén. B. Nekem B. Akkor van Nekem idő. C. Hát nekem. Csak rendetlenség van, semmi komoly. Nekem C. De mi az, hogy csak rendetlenség van? Ja nem, nekem B. Nem amúgy egyébként nem, nekem is B. B. Mit? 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 What? Ugye van. Tindi nekem? Nekem B. Nem kamuzzál. Akkor van idő. Akkor mindenkinek B. Akkor mindenkinek B. Mindenki nullát kap. Mindenki nullát kap. Biztos vagyok benne. Vagy a C-re ad, Nem, lehet, és ez nekünk mindig egyet nulla, ad. mindig. Vagy lehet 0 vagy Tudom, 1. hogy nulla. Egy pont. Érted? A rendetlenség semmi komolyra bezeg a 3. Sokat is az lesz. Azt tudja. Nincs ilyen válasz. Azt szeretem a hülye kérdéseket tesznek. Nem mindegy. Honnan tudjuk? Nagyon gyorsan kikapcsolom. C. Néha nekem C. C. Ja. C. Hát C inkább, nem tudom. Jól vagy? Mihez képest érted? Mert ha egy utazáshoz képest egy járunk, akkor igen. Hát ha 5-höz, akkor nem. Fáj. Nem mindegy.
Nagyon fel. Gyere, feküdj le, és nem fog még játszani. Jó. Sikítok, még el nem megy a hang. E. Megütöm az idiótát, aki ezt nem vagy. Semmi baj. Olvasd neked egy mesét. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy kicsi, aki nagyon szeretett csúszdázni, táncolni, játszani. Hányszor van, hogy itt felbűjtem magam, és inkább akkor- elmegyek, és Kész. És aludt. Tűni neked melyik? Jó, halkan telefonozol. másokat. Ja, ilyen nincs. Választodod másokra. Akkor Tündi az E. Oké, megegyeztünk. Jó, Tündi E. Hát egy is. Biztos, hogy te E vagy. Nem. Nem biztos. Nekem A. Nem, te vagy, te vagy. Nem. Nem, ha mindegy, most már elveszem. Nekem egy pont. Ugye nem megy a hangom. 4 pont, hallott Tündi? Ez neked jó jár. De ő egyből felhívott. Brigis, Nem mondanám. Jó, ugye, te 4 vagy. Ez hülyeség. De Most miért te döntöd el? hát ismerem. E. Folytatjuk, csak elég tudom. Ja, D. Tudom, elég rövid volt. D. De miért fogom fel 80? Mai napokkal is. Az állom a majmot, tehát a cicát, viszont kutyát. Szóval véletlenül Tehát nem igazából nem vagyok benne D. biztos. Nekem E. Nekem D. És már 5 órakor itt lesz, Nem, én kókot kell. és én már fél hatkor fogok. De most érted, most 5, kutyát fél tudtam, hogy órakor. Rózsaszín az a kocsi, az a kicsike pedig a reptérni. Sziasztok! Ugye? Sziasztok!